Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket. Kormányzati konzultációt indította az RMDSZ, melynek keretében beszámol az elmúlt 2 év munkájáról, eredményeiről, és az erdélyi magyar közösség véleményét is kikéri az elmúlt 2 évről, illetve a következő 2 év prioritásainak a megfogalmazásában is. Hogy mi ennek a konzultációnak a tétje, ezt próbáljuk meg körbejárni majd itt a 24 pluszban, de szó lesz a mostani politikai aktualitásokról, az oktatási reformról, illetve a kormány átalakulásáról, és a jövő évi választásokra való előkészületről is röviden tartsanak velünk a következő fél órában, tehát stúdió vendéget köszöntök itt a 24 pluszban, Kelemen Hunort, a Román Magyar Demokrata Szövetség elnökét, Románia kormányfőhelyettesét. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Egy rövid összefoglalóval kezdjük ma esti beszélgetésünket. Tájékoztató kampányt és kormányzati konzultációt indított az RMDSZ. A kormányra lépése óta eltelt több mint 2 év legnagyobb eredményének azt tartja, hogy a kormánynak sikerült megvédenie az embereket az elszabaduló energiaárak negatív következményeitől. A világjárvány idején állami támogatásban részesültek a vállalkozások, 12,5%-kal emelkedett a nyugdíjpont értéke, és támogatást kapnak a kisnyugdíjasok, valamint a gyermekpénzt is sikerült növelni. Ami a terveket illeti, Erdélyben 1813 településen fognak víz, szennyvíz és gázhálózatot fejleszteni, utakat korszerűsíteni, hidakat építeni. 2 év alatt közel 400 oktatási intézmény épülhet és újulhat meg. Továbbá 44 úszoda, 303 sportlétesítmény és 2 műjégpálya épül. A kormányzati munka eredményeinek és a terveknek az ismertetésére a szövetség honlapot is indított. A kormány.rmds.ro oldalon lehet tájékozódni, de véleményt nyilvánítani is. A következő időszakban ugyanakkor Erdély településein személyes és réteg találkozókat szerveznek, ahol helyi és országos döntéshozókat lehet kérdezni. Elnök úr, közösségét kormányzunk, ilyen jelszóval indult ez a konzultáció. Ma ön kit, mit tart a közösségeink mozgatórugóinak? Minden egyes polgárt. Tehát nincsen olyan, hogy valaki egyedül mozgatja a közösséget. Minden egyes olyan ember, aki a közösséget értéknek tartja, az a közösségnek a mozgatója, és természetesen ez helyenként változik. A tanítótól, a polgármesteren keresztül, a lelkésztől, az állatorvosig, az orvostól, a gyógyszerészig, és mind így azok, akik a közösségépítésben részt vesznek, a kultúra szervezőtől, a könyvtárostól, településtől változik. Én minden magyar embert a közösség mozgatójának tartok, mert a mi életünk ez erről is szól, hogy közösséget építünk folyamatosan. Ebben a konzultációban a szövetség beszámol arról, hogy az elmúlt 2 évben milyen eredményeket sikerült elérni azáltal, hogy kormányon volt az RMDSZ. Melyek ezek a legfőbb eredmények, elnök úr, akár hogyha lebontjuk a székelyföldi regionális szintre? Hát először is eltelt több mint 2 esztendő, picivel vagyunk túl a fél időn. Fél idő után már látszanak az eredmények, hogyha jól dolgozott az ember. És illik, mivel a közösség bizalmából vagyunk kormányon, illik beszámolni időnként arról, hogy mit végeztünk el, megmutatni, hogy hogyan éltünk ezzel a ránk bízott, ránk testált bizalommal, és ez az egyik oka annak, hogy most van ez a konzultáció. A másik oka természetesen az, hogy hátra van a ciklusból még közel 2 esztendő, és el lehet végezni olyan módosításokat a kormányprogramban is, különösen, hogy májusban lesz egy új kormány, egy új kormányprogrammal, még akkor is, hogyha az a koalíciót nem változtatja meg, de mindig egy új kormányprogramra, vagy egy másik kormányprogramra kér a parlamentben szavazást, és akarjuk tudni, hogy például hol szükséges korrekciót végezni. Harmadrészt pedig, nyilván amikor indítottuk mi a kormányzást, akkor a pandémia kellős közepében voltunk, de a háborútól messze, nem tudtuk, hogy háború lesz. Egy csomó minden megváltozott ahhoz képest, hogy 2020 végén honnan indultunk, és egy nehéz tél után vagyunk, háború van a szomszédban, orosz-ukrán háború van, és akarjuk azt is látni, hogy azok a döntések, amelyeket mi hoztunk, hogy megvédjük a családokat, mennyire hatékonyak. Na most Székelyföldön, Erdélyben, Romániában, összességében az elmúlt években olyan közberuházásokat indítottunk, amelyeknek az eredményeit lassan fogják érezni az emberek, és kíváncsiak vagyunk, hogy mit gondolnak arról a munkáról, amit a kollégákkal együtt elvégeztünk. Ez a konzultációnak a célja. Egyetlen egy település sem maradt ki a fejlesztésekből. Úgy raktuk össze a közberuházásokat,
az általunk vezetett tárcáknál mindenféleképpen, de a más tárcákra is próbáltunk olyan befolyást gyakorolni, hogy úgy rakjuk össze a beruházásokat, hogy ne legyen olyan település, ne legyen olyan közösség, amely akár az újraépítési Európai Uniós alapokból, akár az országos költségvetésből indított szalégnyi nagy közberuházásból kimaradjon. Nincs olyan település, amely a saját terveit ne tudta volna megfogalmazni, és ne kapna hozzá költségvetési támogatást, akár az Európai Uniótól, akár a román költségvetésből. Na most, hogyha településenként vesszük, természetesen, hogy más-más eredményeket látunk, de azt tudom mondani, hogy az elmúlt két esztendőben a jó kormányzásnak az én megítélésem, és meglátjuk az emberek mit fognak erről mondani, a jó kormányzásnak a motorja volt az RMDS. Hogyha csak az energiaárakról beszélünk, mi a tavaly február-áprilisban a háború kitörése után már két alkalommal javasoltuk a hatósági áraknak a bevezetését egy bizonyos ideig. Akkor azt mondták, hogy nem lehet a piacba beavatkozni. Én meg azon az állásponton voltam, hogy akkor, amikor energiakrízis van, akkor az államnak a feladata beavatkozni, a piac nem fogja rendezni. Valamikor szeptemberre a kollégák is belátták, hogy ezt nem lehet másképpen csak árszabályozott rendszerrel, és megtörtént a döntés. Hasonló volt a nyugdíjakkal kapcsolatos javaslatunk is, mi azt mondtuk, hogy a 2022-es inflációnak kell a nyugdíj emelést megfeleltetni, nem pedig a 21-esnek, mert a törvény a 21-est írta volna. És akkor megtaláltuk azt a köztes utat, hogy a kis nyugdíjasok több mint 20%-os jövedelem kiegészítést kapnak, nyugdíj emelés plusz más juttatások, a nagy nyugdíjasok pedig 12,5%-os emelést kapnak, mert védeni kell ezt a legsérülékenyebb társadalmi csoportot is. Tehát ezeket a döntéseket meghoztuk, és kíváncsiak vagyunk, hogy az emberek erről mit gondolnak. Településenként más-más beruházások vannak, mert minden településnek mások az igényei. Van, ahol orvosi lakást építenek, van, ahol tanári lakást építenek, van, ahol kultúrotthont javítanak, vagy újítanak, van, ahol iskolát kell építeni, csatornahálózatot, mert ugye az életfeltételeket biztosítani kell, olyan életfeltételeket, hogy az ember ne akarjon azért elmenni a településéről, mert nincs csatorna, nincs ivóvíz, nincs gáz, és nem tudja biztosítani a saját maga számára azokat, és a családja számára azokat a feltételeket, amelyeket a 21. században elvár. Hosszú az út. A 2020-as évtized pedig ilyen szempontból nagy változásra, fejlődésre ad lehetőséget. Tehát a következő két évben beérik, megtestesül mindez a munka, amit az elmúlt két évben sikerült elindítani, ha a fejlesztések. Egy része mindenféleképpen, de nyilván ott vannak azok a programok, amelyek 2026-ig kell befejeződjenek. Ezek többnyire a nagy beruházásokat érintik, ez az Európai Uniós újraépítési és reziliencia alap. Lesz, ami már 23 végén, 24-ben látható, lesz valami 25-26-ra, különösen a nagy infrastruktúrában akkora fog beérni, a kórházak építésénél, vagy az autópályák esetében is. Hát olyan lendületet vett az elmúlt másfél évben az autópálya építés, amire nem volt eddig példa. Ebben benne van az előző évtizednek is a munkája. Ugye Romániában az volt az érdekes, hogy lassan terveztek és rosszul. Na most, amikor a tervezési szakasz véget ért, akkor elkezdődik az építkezés, kisajátítás. Most vagyunk ebben a fázisban, hogy az újratervezéseket elvégezte 2021-ben a kormány, és nincsen olyan kormányülés, hogy ne lenne valamiféle döntés például a nagy infrastruktúráról, de az csak 24 körül fog látszani, 25 körül. Például Kolozsvár-Vásárhely viszonylatában hiányzik még ez a Torda és Maroskesze közötti rövid szakasz, de így is több mint fél órával lerövidíti az utat. Mi azt mondtuk, hogy az évtized második felére el lehet jutni Marosvásárhelytől már a határig autópályán. Így legyen. Itt, ahogy a megvalósításokat említette elnök úr, a család témában kérdések merülnek fel mindannyiunkban, hiszen ugye a szövetség részéről is az volt az egyik fő kommunikációs irány és prioritás, a szívügyünk a család jelszóval, hogy a családokon segíteni. Itt az energiaárak szabályozásával, illetve különböző intézkedésekkel sikerült a családokon segíteni, de konkrétan ugye itt a Family Start programra gondolok, ami egy kedvezményes hitelkeretet nyújt a családoknak. Ez az intézkedés, ez mennyire vált be, mennyire használják, hiszen ugye egy elég nehéz gazdasági időszakban van a lakosság is. Van ma hitelre igény a családok részéről? Van igény, de indítsuk onnan, hogy amikor ezt a programot mi elképzeltük,
Ugye akkor még nem volt háború, más gazdasági adottságokkal és más lehetőségekkel számoltunk. Ez 2021 nyara gyakorlatilag, amikor mi ezt összeraktuk. A demográfiai számokat, trendeket látva mondtuk, hogy itt valamit tenni kell, és azt egy hosszú távú program kell legyen, mert ezeket a trendeket megváltoztatni egyik napról, egyik évről a másikra nem lehet. Ez több ciklust át kell leljen, mi 10 évről beszéltünk. A háború átírta a lehetőségeknek egy részét. A banki hitelekre szükség van. Látjuk azt, hogy fiatal családok keresik a lehetőséget, a bankok pedig, ha van egy állami garancia, akkor szívesebben, könnyebben adnak hitelt, mert tudják, hogy nem kell majd szaladniuk a kölcsön visszafizetése után. És ez egy nagyon fontos része annak a közpolitikának, amit mi a családtámogatásba próbálnánk bevezetni, illetve van még egy olyan része, amelyre eddig nem tudtunk sort keríteni, de következik, az, hogy ne csak alanyi alapon kapjanak gyerektámogatást a családok, hanem legyen egy plusz támogatás, azt megőrizzük, mert az alkotmány azt garantálja, legyen egy plusz támogatás, amit jövedelemhez lehet kötni, illetve más típusú feltételeket, kritériumokat is ki lehet találni, hogy a gyerekvállalást ösztönözzük. Ugyanakkor vannak még olyan elképzeléseink, amelyek a következő esztendőre, ha a költségvetés megengedi, ha lesz nagyobb mozgásterünk, akkor mindenféleképpen be fogjuk vezetni. Én hihetetlenül fontosnak tartom, és továbbra is azt gondolom, hogy ha nincs egy tisztességes családpolitika, akkor itt a demográfiai trendeket ismerve 2035-40-re az egész ország és azon belül az erdélyi magyarság is súlyos gondokkal fog küszködni. Az utolsó órában vagyunk. Lehet kritizálni egyik másik intézkedést, lehet azt mondani, hogy nem pont azokat segíti, akik mi vagyunk. Ez igaz. Nem tud egyszerre mindenkit segíteni. De egy dolog biztos, hogyha nem indítjuk el, és nem rakjuk össze, mint egy mozaikot, mint egy puzzle-t, akkor viszont nem csináltunk semmit. Mi arra vállalkoztunk, hogy ebben az időszakban a családtámogatásnak újabb és újabb elemeit fogjuk bevezetni. A családok támogatására a mostani kormánykoalíciós partnerek részéről lát nyitást, hiszen azt érzékeljük, hogy az RMDSZ részéről ez folyamatosan téma, és ahogy ön is mondja, ha most nem indítjuk el, akkor nagy gond lesz. De hogy a másik két nagy párt részéről ez nem egy központi téma. Mi azt javasoltuk, hogy legyen egy családügyi minisztérium, ez megtörtént, ezt a szociáldemokraták vezetik, és látok én nyitottságot mindkét párt részéről, de itt mentalitásváltásra is szükség van. Egyrészt a politikusok részéről óhatatlanul, mert ilyen típusú család támogatási politika nem létezett Romániában. Másrészt az állami intézményekben dolgozók részéről is, mert én látom azokat a fékeket az adminisztrációba, hogy akkor a költségvetésből miért kell elfordítani. A bankokkal a tárgyalásokat is, amikor a kollégák végigvitték, látszott, hogy ők is gyanakodva nézik, hogy akkor ebből most mi lesz, mennyi pénz van, milyen feltételek között. Tehát gyakorlatilag, amikor egy ilyen közpolitikát elindítasz a politikai akarathoz, majd kell társítanod a közigazgatásban a mentalitást, és az egész adminisztrációban szükséges egy váltás. Ez sem egy egyszerű történet, de most nyilván nem a panaszórán vagyunk, csak mondom, hogy akkor, amikor egy teljesen új típusú megközelítést javasolsz, akkor a politikai akaratot, ha nem tudod kiegészíteni egyéb más elemekkel, akkor a közigazgatás a legjobb ötletet is képes megölni. Térjünk vissza egy gondolat erejéig a konzultációhoz, ahol ugye a közösség, a lakosság véleményét is kikéri a szövetség, kéréseit, tapasztalatait. Azok a vélemények, azok az esetleges problémák, felvetések, amelyek itt megfogalmazódnak a következő két hónapban, kerülhetnek-e gyakorlatban a következő két év megvalósítási listájára? Gondolok itt arra, hogy ahogyan ön is említette, a kormányprogram részben átíródik. Lehetnek-e itt most olyan prioritások megfogalmazva, amelyek ebbe a következő két éves kormányprogramba igenis bekerülnek, hiszen településeink, helyi lakosainknak az igényeit szolgálják? Természetesen, hogy igen, és ezek a kormányprogramban bizonyos irányt módosíthatnak, mutathatnak egy irányt, aztán azt később törvényekben, kormányhatározatokban, miniszteri rendeletekben kell rendezni, és hogy miért mondom ezt ilyen határozottan, az elmúlt hónapokban vállalkozókkal volt több találkozó, és azoknak a találkozóknak az eredményeképpen sokszor sikerült az ő általuk megfogalmazott elképzeléseket, a nehézségeket, hogy ők mivel ütköznek, amikor egy-egy vállalkozást indítanak, vagy egy-egy problémát meg kell oldaniuk a közigazgatással, milyen problémákba ütköznek, azok közül tudtunk és tudunk megoldani. És ez nagyon fontos, mert sokszor nem érzi a politikus az, hogy egy-egy
kisebb vagy nagyobb közösségnek milyen gondolatai, problémái vannak, főleg az árnyalatokat nem látja. És nem lehet mindent folyamatosan hosszú időn keresztül ugyanazzal az eszközzel kezelni és ugyanúgy próbálni megoldani. Tehát én igen, ezt is célul tűztük ki, hogy ezeknek a konzultációknak a végén, ezeknek a beszélgetéseknek a végén egyrészt fogjuk tudni, hogy mit kell módosítani a következő másfél évben, a ciklus végéig, de ugyanakkor azt is tudjuk, hogy középtávon, hosszú távon milyen problémákra kell megoldást találnia annak, aki kéri a képviselethez az emberek bizalmát. Ez a konzultációt tekinthetünk-e akár úgy rá, hogy egyfajta előszele annak a választási évnek, ami és annak a kampányidőszaknak, ami következik, hiszen jövőre ugye 4 választásra is sor kerül Romániában, ezzel készül a szövetség? Nem kötöm én a két dolgot egymáshoz, bár az mindenféleképpen igaz, hogy a politikában 4 évente választás van, és 4 évente el kell menni a közösség elé, és el kell mondani, hogy mit végeztél el abból, amit vállaltál, és mihez kéred az embereknek a szavazatát, a bizalmát, a támogatását. Tehát az a politikus, aki azt mondja, hogy ilyen nem létezik, az valószínűleg nem mond igazat, de mi a konzultációt nem ezzel a céllal, vagy nem kizárólag ezzel a céllal indítottuk, hanem akartuk látni, hogy jó döntéseket hoztunk-e, egyrészt másrészt meg kötelességünk elmondani, hogy a ránk testált bizalommal hogyan éltünk. De a jövő évi 2024-es választások hosszú-hosszú sora nyilván egy választási évben sok mindent átír a mi életünkben, az, ami ilyenkor szokott történni, az nem maradhat csak a 24-es esztendőnek a feladataként ránk. Tehát arra föl kell készülni, azt látni kell, azt tudni kell, viszont az embereknek ezt nem kell érezniük, nem kell látniuk, mert nekünk az a dolgunk, hogy a problémákat megoldjuk. És nem az, hogy a 23-as év elején a 24-es választásról beszéljünk, mert akkor rossz pályán vagyunk. Magunk között beszélhetünk mi, mert ez a dolgunk. De akkor, amikor a problémákat meg kell oldani, akkor nem a 24 a fontos, akkor a 23 a fontos. És az emberek ezt kell tudják, hogy a szövetség a kormányban azzal foglalkozik, hogy a problémákra megoldást találjon, illetve hosszú távú olyan közpolitikákat indítson és konszolidáljon, amelyek az emberek életét jobbá teszik. 24 nagy kihívás. 24 nagy kihívás az RMDS számára, nagy kihívás az erdélyi magyarok számára, ugyanis egymás után lesz 4 olyan választás, és ennyi választás nem volt nagyon rég egy esztendőben. Az egyiket be se fejezzük, a másikba benne vagyunk. Államfőválasztás, parlamenti választás egymáshoz nagyon közel, vagy akár egymásra csúszva, és ezek mind-mind óriási feladat elé állítanak. Európa parlamenti választással fogunk kezdeni, de ennél fontosabb az, hogy ez az évtized, az én megítélésem szerint, minden nehézség ellenére, járvány, háború, olyan lehetőségeket nyitott meg, éppen azért, mert Európai Uniós pénzek, román költségvetési pénzek a fejlesztésekre nagyon nagy mennyiségben rendelkezésünkre állnak, hogy meg lehet változtatni Erdélynek, Romániának, Székelyföldnek, az általunk lakott közösségeknek a perspektíváját, a jövőt illető perspektíváját. Ebből kimaradni én szerintem bűn. Ez a legfontosabb. És én látom a kormányban, mert ilyen a világ, nálunk is, máshol is, hogyha nem vagy bent a kormányban, akkor, amikor a döntéseket hozzák, az általad képviselt közösség nem fontos másnak. Nem azért, mert nem szereti, hanem azért, mert neki az fontos, amelyik hozzá közelebb áll. És akkor a másikkal, amelyik nem áll hozzá közel, azzal kevesebbet foglalkozik, vagy egyáltalán. És kimaradni abból a lehetőségből, ami ebben az évtizedben az erdélyi magyarok számára is megnyílt, én szerintem nagyon nagy hiba lenne. De nekünk az a dolgunk, hogy a problémákra megoldást találjunk, hogy a jó kormányzást biztosítsuk. A kormányban való szerepvállalása a szövetségnek a következő 2 évre sem kérdőjelezik meg, legalábbis az elmúlt időszakban többször téma volt az, hogy a szövetség a kormány fő cserét követően marad-e ebben a koalícióban vagy sem. Biztosítékot kaptak arra, hogy maradhat, viszont ennek ellenére hetente téma az, hogy lehet, hogy nincs helye a szövetségnek. Ön hogy látja, ma biztos helye és szerepe van ebben a kormánykoalícióban az RMDS-nek? Nézze, egy dolog biztos, hogy egyszer vége lesz mindennek. Ennél semmi sem biztosabb. 21-ben, amikor a mostani kormánykoalíció megalakult 21 végén, akkor nem volt ránk szükség, de képesek voltunk úgy tárgyalni, hogy megőriztük mindazokat a tárcákat és azt a súlyunkat,
amely volt az előző koalícióban. Matematikailag nélkülünk van többség. Ezt be kell látni. Ez egy politikai koalíció, és ezt a koalíciót a koalíciós vezetők nem akarják fölbontani. Aztán, hogy ki miben spekulál, mindig vannak ilyenek a román politikában, a román közvéleményformálókban, mindig találsz olyat, aki elképzel valamit, forgatókönyveket, vagy össze akarja ugrasztani az embereket. A koalíciós pártok vezetőinek a részéről én nem érzek olyasmit, hogy nélkülünk akarnának kormányozni. Mi nem vagyunk része ennek a cserének. 2021-ben, amikor megállapodott a két nagy párt, hogy a hátramaradt három évben a ciklus közepén fognak cserélni másfél év után, akkor ez csak rájuk vonatkozott. Ezért abban a megállapodásban az RMDS-ről nincsen szó. És én azt mondtam, hogy nincsen, persze, csak az ő általuk vezetett minisztériumok szintjén rendelkezik az a kettes megállapodás, amit ők írtak alá, a mi jelenlétünkben, a mi tudtunkkal, ott voltunk a tárgyalásokon, de mi nem vagyunk ennek része. És én azt mondtam, hogy aminek nem vagy része, abból ki kell maradni. Tehát ezt ők kell lebonyolítsák. Ez igaz, hogy Romániában még ilyen nem volt. Hogy legyen egy megtervezett, bejelentett, a koalíció alapításakor bejelentett miniszterelnök csere. És ilyenkor ugye, a közvéleményt érdekli ez, mert előzménytelen dologról van szó, másrészt meg Romániában sokszor az egyességeket, vagy legtöbbször nem tartják be. És a kérdést a román újságírók is úgy teszik fel, hogy én el tudom képzelni, hogy ezt a megállapodást be fogják tartani. Én el tudom képzelni, sőt azt várom a kollégáktól, hogy tartsák be ezt a megállapodást. Ha akarnak, kössenek más megállapodást. De én úgy látom, hogy a dolgok mai állása szerint május végén, júniusban, legkésőbb június végéig megtörténik a váltás, a parlament megszavazza, és ez a koalíció megy tovább. Természetesen, hogy vannak-e koalícióban viták, konfliktusok is, élesebb helyzetek is, mert hát három olyan politikai szereplő ül egy asztalnál, ahol a víziók azért különböznek egymástól. Na most azt ne várja el senki, hogy mindenbe egyetértsenek ezek az emberek, viszont az elvárás kell legyen egy koalícióval szembe, hogy tudjanak engedni mindenki a magáéból valamennyit, tudjanak kompromisszumot kötni, és tudják a legjobb döntést majd meghozva az országot vezetni, mert erre vállalkoztak. És én azt gondolom, hogy ilyen szempontból minden nehézség és minden hiba, tévedés ellenére ez a koalíció működött, működőképes. Kompromisszum megkötése és az egység megtartása kulcskérdés a román oktatási rendszerben is. Évek óta beszélünk arról, hogy szükség van egy átfogó reformra, és hát most egy újabb reform folyamat indul el, vagy legalábbis annak tűnik azáltal, hogy az oktatási kerettörvényeket ugye módosítják most. Elnök úr, hogy látja, hogy van politikai akarat egy hosszú távú stratégia és reform véghezviteléhez, azaz, hogy ne azt lássuk a következő időszakban, hogy minden oktatási miniszter egy újabb reformmal jön, hanem hosszú távon ezt, amit most elindítanak, ezt hagyják beírni? Én azt gondolom, hogy ehhez a kérdéshez csak optimistán szabad hozzáállni, és azt látom, hogy ha a közvita végén és a parlamenti vita szavazás végén ez egy koherens tervezet marad, akkor igen, akkor nem fognak hozzányúlni későbbiekben, mert akárhogy nézzük a következő éveket, a koalíciós lehetőségek azok nem túlságosan szertágazóak, és abban lesz érdekelt mindenki, hogy ezt a reformot végigvigye. Nekünk meg az volt a fontos, hogy egyrészt a magyar nyelvű oktatást meg tudjuk őrizni, a megszerzett jogokat, másrészt, hogy a magyar gyerekeknek a minőségi oktatást, a gyakorlati tudást a reformokon keresztül biztosítani lehessen, és mi is hosszú konzultációt folytattunk itt, külön meg kell köszönnöm a politikus kollégák, szakpolitikusok mellett a Pedagógus Szövetségnek, Ferenc Salamon Alpárnak, hisz ő rengeteget dolgozott szakmailag is, és nagyon jó ötletekkel jöttek a szakmai szervezetek, amikből tudtunk bevinni a tervezetbe, de még azért szükség lesz a közvita alatt és a parlamenti vita alatt néhány korrekcióra. Na most a kérdés az, hogy utána a gyakorlatba ültetés ennek a törvénynek hogy fog menni, a másodlagos törvénykezés. Mert egy törvény nem terjedhet ki mindenre. Például a kurikula az nem része a oktatási törvénynek, az később kormányhatározattal, majd miniszteri rendelettel részletezik. És ott lesz aztán nagyon fontos, hogy azt a típusú reformot, amelyet a kerettörvény ugyan magába foglal,
a másodlagos törvénykezéssel biztosítani lehessen, mert le kell venni a gyerekek válláról terhet. A gyerekeknek más típusú oktatásra van szükségük a 21. században, mint volt korábban. Nem azt mondom, hogy jobbra vagy rosszabbra, másra. Gyakorlatilag tudásra és más típusú megközelítésre kell számítani. Én egyelőre optimista vagyok, de azért mondom, hogy egyelőre, mert én láttam már nagyon koherens és jó tervezetet, oktatási tervezetet, aztán később elrontva. Nem akarok most visszamenni, nem akarom részletezni, de ilyet már láttunk. Én egyelőre optimista vagyok, bár azért még vannak ott kihívások előttünk, amelyeket a következő egy-két hónapban a parlamenti szavazásig meg kell tudnunk oldani. Igen, tehát hogy az RMDS számára melyek a legfontosabb kihívások, módosítások, mit szeretne elérni ezt a kerettörvényt ismerve? Ugye a közvita alatt én nem akarok részletekbe menni, van 2-3 olyan kérdés, amelyre vissza fog kelleni térnünk. Például az állami felekezeti és magánoktatás pontos leírása, körülírása és a teljes szabadság meghagyása mindegyik területen és semmiféle korlát nélkül, különösen itt a felekezeti oktatásnál én ezt nagyon fontosnak tartom. Ott még pontosítani kell a törvénybe, és azt nem fogjuk tudni engedni, hogy ne történjen meg, bár azt gondolom, hogy haladtunk nagyon sokat ebben a kérdésben. És van néhány olyan apróbb ügy, amire még én azért visszatérnék, de hát a közvita alatt ugye mindenkinek lehetősége van megfogalmazni javaslatokat. A finanszírozásnál előre tudtunk lépni, az, hogy a kis osztályokat, a kis létszámú osztályokat fönn lehet tartani, sőt, kisebb létszámmal működtetni lehet, az megvan oldva. Az anyanyelvi oktatás összességében nem sérül semmilyen formában. Tehát azt kell mondanom, hogy nem csak megőriztük, hanem meg is tudtuk erősíteni. De vannak olyan strukturális kérdések, amelyekben vita van egyébként, nem csak közöttünk, hanem a két nagy párt között is, például a felvételinél mi van, a képességvizsgánál, az hogyan kell kinézzen pontosan. Tehát vannak viták, és ezeket rendezni kell. Egyébként az oktatók között is vannak viták. Igen. Mert ennyi oktató, amennyi egy rendszerben van Romániában, vagy bármelyik országban, egységes álláspontot soha nem fog képviselni. A szakszervezetek egy úton járnak, mások más utat járnának, és ugye meg kell találni nem csak a kompromisszumot, hanem egy adott pillanatban el kell dönteni, hogy ezen az úton fogunk menni. Én nagyon határozottan a pedagógusi karriert támogattam többek között, ami nem csak a magyar oktatásra vonatkozik, és az, hogy a béreket rendezni kell. Én azt támogattam, hogy amikor belép valaki a tanügyi rendszerbe, kezdő tanárként, akkor az a mindenkori átlagbért kapja, és onnantól tudjon építkezni. Ha nem lát maga előtt egy pedagógus egy tiszta világos karriert, akkor vagy el se kezdi, vagy ott hagyja az oktatási rendszert. És ma azt látjuk, hogy például a matematika és fizika tanárokban milyen nagy hiány van, és akkor még csak két fontos területet mondtam, és ezt ha nem lehet pótolni, akkor baj sokkal nagyobb, mint amit előre látunk, mert elfogynak a tanárok, nem lesz, aki tanítson. Tehát van egy csomó olyan része ennek a törvénynek, amely igazából, ha a dolgok jól mennek, akkor a rendszeren, az oktatási rendszeren nagyot fog lendíteni. De a másodlagos törvénykezés az azért kulcskérdés. Kulcs. Elnök úr, egy percünk van még, de kíváncsi vagyok arra, hogy hogy látja ön április végén az RMDS tisztújító kongresszus tart. Várhatunk-e új irányokra, új szereplőkre, vezetőkre a szövetség részéről? A március végéig van a jelentkezési határidő, ugye mert elnököt választ az RMDS, ez minden egyes 4 évente megrendezett kongresszuson napirenden van. Az RMDS mindig csak az elnököt választja a kongresszuson, ügyvezető elnököt, alelnököket az SKT választ. Úgyhogy a határidő március 28-án, nem tudok ebben semmiféle újdonsággal szolgálni, mert a határidő végén derül ki, hogy hány jelentkező van és kik ők. Egyrészt. Másrészt pedig van nekünk egy keretprogramunk. A keretprogramon és a nagy célkitűzéseken nem kell változtatni, mert azok pontosan meg voltak fogalmazva ezelőtt több mint 3 évtizeddel, és a nagy célokon a szülőföldön való boldogulás, erős magyar közösség, identitás, intézményes garanciák az identitás megőrzéséhez, ezeken nem kell változtatni. De nyilván lesznek olyan programadó vagy programatikus stratégiai dokumentumok, amelyek a következő éveknek az irányát a nagy cél alatt, a nagy cél és a nagy keretprogramon belül megadják. Ilyen lesz gazdaságpolitikában, családpolitikában, szociális politikában, minden
szinte minden területen lesznek ilyen dokumentumok, ezeket elkészítjük az áprilisi kongresszusig, úgyhogy mi gyakorlatilag azt végezzük, ami az RMDSZ belső életéhez, működéséhez tartozik, ami alapszabályzatbeli kötelességünk. Március végén tehát kiderül, hogy szeretne még valaki más az RMDSZ elnöke lenni, vagy továbbra is? Meg meglátjuk, azt én ebben a pillanatban nem tudom megmondani. Hiába kérdezik, mert nem tudom. Köszönöm elnök úrnak, hogy itt volt és beszélgethettünk az aktualitásokról. Kedves nézőink, önöknek is köszönöm, hogy velünk tartottak. Maradjanak továbbra is az Erdély Magyar Televízió társaságában. További szép estét önöknek, a viszontlátásra.